Szent Jobb zarándoklat, Szent Erzsébet, Mária vagy Szent László út. Ezek a zarándokok legkedveltebb kelet-magyarországi és erdélyi útvonalai. Utóbbira emlékezve egy 50 millió forintos elfopos támogatást nyert a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei önkormányzat. Számtalan rendezvényel, határon túli, határon belül rendezvényekkel népszerűsíti a Szent László kulturális utat, Szent László kulturális örökségét a magyarságban, illetve Közép-Európa népeiben. És ez most szerencsésre összetalálkozik itt Mária Pócson a Mária úttal. A Mária útnak egyik fontos állomása természetesen Mária Pócs, és most a Mária utas zarándokok vannak éppen Mária Pócson, és őket ismertetjük meg a Szent László útban rejlő zarándok lehetőséggel, ezzel a örökséggel és ezzel a spirituális lehetőséggel. A projekt egy kiadvány elkészítését is tartalmazza, amely új eredmények bemutatására ad majd lehetőséget. Ennek egyik bevezetése volt a Mária Pócsi kétnapos konferencia. Kettős üzenetet tartalmaz ez a rendezvény. Egyrészt meg kell őriznünk értékeinket, másrészt tovább kell adnunk, és olyan döntéseket kell hoznunk, amivel biztosítjuk azt, hogy unokáink, dédunokáink is ezeket az értékeket láthassák, ők is a keresztény Európában nőhessenek föl. A zarándok utak lehetőséget biztosítanak az értékek megtalálására is. Mindenki a belső utat keresi. A belső életét akarja megreformálni, és a hosszú úton, tehát 30 nap alatt, vagy mondjuk Pócs és Csíksomlyó között a távolság 20 nap, az alatt át tud lépni az ember a komfortzónáján, és meg tudja tapasztalni a természet ölén, hogy mit is jelent megreformálni a saját életünket. A Mária úti zarándoklatra indultak csoportok Budapestről, Mária Pócsról, Kolozsvárról és Háromszékről is. Nagyon fontos megállapítani azt a zónát, ahol fedik egymást a vallásos élet a turizmussal, hiszen lehetnek olyan részek is, amelyek már ezt zavarnak. Ugyanakkor ezzel a programmal részt vettünk a Európa egyik legnagyobb turisztikai kiállításán Berlinbe. Ezért is fontos a vallási turizmus magasabb szintre emelése szempontjából az Örökség, ami összeköt című projekt.